Nem is csinálta, Kedves vendégeink, ide látogató barátok, ismerősök, érdeklődők! Igal városának egyik kiemelkedő, hagyományteremtő rendezvényének tanúi lehetünk az elkövetkező órákban itt, a fürdő előtti parkban. A katonai hagyományőrző egyesületeknek adott otthont a város azzal nem titkolt szándékkal, hogy felkeltse a figyelmet olyan egyesületek tevékenységére, akiknek legfőbb célkitűzésük a nemzeti örökségünk megőrzése, a világhírnévre szerte huszárok és más történelmi korszakok hagyományainak felevenítése a mai generációk számára. A mai találkozó egyik követendő példája annak, hogy a haza iránti elkötelezettségből mutatnak példát azok a hagyománytápoló és tisztelő egyesületek, akik nem hobbiból, hanem elhivatottságból vállalják szerepüket. Székely Tibor hagyományőrző ezredes egyik parlamenti ülésén idézett Szemere Bertalan írásából, aki így írt a huszárokról. A huszár, ha csak hallom a nevet, lelkem emelkedik édesérzéssel. A huszár örököse apáink lovasbéli ügyességének. Ha a huszár repül, a szél nem bír futni utána, sír és üvölt szégyenében. A huszár örököse apáink vitéz bátorságának. Egy huszár ellenséget még kevesli, husznak ellenevág, a félelmet nem ismeri, borral és dicsőséggel él, a halált párnának tekinti, mert aludni fog, míg a feltámadási trombita ismét feltölti. A huszár egy gyönyörű virágszál, amely az elhunyt magyar hősök sírjából kelt ki. Ó, huszár, huszár, te vagy a magyar